videófelvételt készítek erről a belső kategóriás Sony erősítőről. A pontos típusát itt láthatjuk. STL-DB925QS. Egy nagyon komoly tudású, nagyon szép erősítő. Az előlapja alatt rejti tudását. Rengeteg beállítási mód, beállítási lehetőség van rajta. Nagyon sok optikai, digitális és RCA bemeneti és kimeneti pontokkal rendelkezik. Adok rá egy kis hangerőt. De ezt a távirányítójáról is meg tudom tenni. Távirányítójáról tulajdonképpen minden elérhető tudástárában. Átkapcsolok rádióra, 1-es, 2-es. Van rajta egy kis kapcsoló, amivel a távirányítón át tudjuk állítani, hogy most CD-t akarunk távirányítani, illetve az erősítőt, vagy equalizert. A továbbiakban van rajta porno csatlakozási mód, akkor videó 1, videó 2, videó 3. Nagyon sok csatlakoztatás elérhető róla, tuner, CD. A távirányítóról lehet további Sony készülékeket is vezérelni, mint kazettás magnót, CD lejátszót, a dupla kazettás magnót is vezérli, a AB kapcsoló szelektorral ki lehet választani, hogy mit akarunk kezelni vele. Mondjuk sokan már ilyet nem is használnak. Szép textes rádiója van. Ráközelítek a beállításokra, hogy milyen beállítási lehetőségek vannak. Rengeteg mindenféle hangbeállítása, a mély hangzása, a magas, van rajta balansz. Hát egy ilyen felső kategóriás erősítőn kell is, hogy legyen. Hát köszönöm szépen, hogy megtekintetted róla készült videófelvételemet. És további szép napot kívánok. Légy szíves, tekints meg nagy felbontású képeimet is. Itt egy nagyon picit fel van puposodva a teteje, de ezt meg fogom igazítani, hogy ez ne így álljon, hanem színbe álljon úgy, ahogy újkorában. Valószínűleg a szélét megnyomta valami nehezebb tárgy, valami rá lett rakva. Lehet, hogy másik erősítő, vagy a hifitoronnak a többi elemei, és azért áll így el, de ez nem így fog állni.